Erre fel a sorfal is közelebb jön. Pásztor. Gól! De micsoda gól! Második perc. A Békés Csabaiak játékmestere neki szalad, és elcsavarja a sorfal fölött, nem lehet védeni. Csongrádi szerzett labdát, Pásztor. Tóth József jön föl. Törőcsik. Nyilasi, gólhelyzet, Nyilasi! Ne szállj ebbé! Szulakelidze. Bessonov. Garaba. Elveszítjük a labdát, Blohin. Kacirc, mit védett? De egyben legyen ez intőjel is. Blohin egy szemvillanás alatt, de ragad a labda a pécsi kapushoz. Nyilasi. Gavrilov. Blohin. Hűha, Blohin egyben szólóban, Blohin még. Garaba megy utána, Blohin. Kacirc, mit védett? Bravo Béla! Egy indítás, Kocsis szabálytalankodni sem tud. Garaba rohan, hogy utolérje Blohin, aki elpuskázza. Burjak. 5 támadó, 3 védő, ezt tessék nézni. Csivadze. Blohin lép ki, Blohin jobb lábán a labda, belövi. Persze, hogy belövi. Most már ezt ő sem hagyhatja ki. 5 támadó jött és 3 védő. Így leragadtunk elől. 1-1. Tessék nézni, csak 3 védő. Csivadze kiválaszthatja, akit kell, nincs les, és Blohin ezúttal már jobbal is belövi. Csivadze. Hidjatullin. Burjak. Szép levétel, és elvesztjük a labdát. Csivadze! Gól! Potya gól! Az újonnan beállt Kutit szerelik, Csivadze belövi. 2-1 a szovjetek javára. Ezt ki gondolta volna. Rossz labda levétel, elpattan Csivadze. Kacirc is elég rossz szögben van, és szépen belövi. Törőcsik. Csivadze kíséri. És szereli is, úgy, hogy a labdát sem dugja el vaktában. Hey, ez az a gyorsaság, amit mondok. Bessonov. Blohin, Kocsis mellett, Blohin. Belül a 16-oson, bent középen. Hey, Kacirc kifogja! Gavrilov, Andrejev. Na kérem, na kérem. Mit szólhatunk ehhez? Kinek köszönjük meg? Elsősorban Kacircnak azért, de aztán Gavrilovnak és Andrejevnek is. Burcsa. Pásztor! Tóth József is átmegy a másik oldalra, és ő is lövi. Kapufa! Remek volt a szög, jó a lövés. На стадионе Маракана со счетом 2-1 на глазах, вот как я уже сказал, наверное, примерно 130 тысяч зрителей. А вот Досаев великолепен, и больше того, Досаев не просто выручает свою команду. Здесь Федор Черенков и отдал Чивадзе. Обратите внимание, что наши защитники, может быть, так по очереди, как бы меняясь позициями, то и дело подключаются в атаку. Вот сейчас пробил Шабна. Таниньо Серезо на правый фланг. Не линию. Ох, какая подача. И вот здесь... Снова взвеситься. И оказалось, что у Челибадзе 87 килограммов. Получилось, что за двухчасовую тренировку он набрал 2 килограмма. Обман раскрылся, врачу было туго. Ну, а с другой стороны, это же просто конституция, да?
Вот и все. И вот сейчас Романцев центр, так центр, так сказать, да? И пошел до конца. Правильно, боишься не делай, делаешь не бойся. Вот. И великолепно, кстати, Челебадзе играет сейчас, выводя Гаврилова 1 на 1. Ну что, 2 выхода 1 на 1. В общем-то, работа какая с мячом, а? Великолепно. И защитника посадил, спровоцировал Родина. И сейчас сидит. Нужно попытаться пробить. И это делает Федор Черенков. Удар получается очень неплохим. По-моему, так до конца не решил Бержеро, что делать. В конце концов, попытался поймать и вот вырвать. Pásztor. Kuti. Kereki. Deszájev. De szépen csinálta Kereki Zoli. Határozottan fölényben vagyunk, helyzetünk is van most. Egy tótkapuka is ez. Pásztor. Burjak. Andrejev és Kocsis. Andrejev. Gavrilov micsoda labdát kap, begyalogolhatna vele. Blohin elkényelmeskedik. Jó van, megnyugodtam, ahogy átvette már a labdát. De nagy szerencsénk van. Már Gavrilov bevihette volna, Blohin pedig olyan lezser, úgy veszi le a labdát, hogy utána csak kihagyni lehet. 10 perc van még a mérkőzésből. Bessonov indít végül egész jól. Oganessian hosszúnak tűnik. Oganessian középre, gól! Gól, Burjak! 3-1. És nem túlzok, ha azt mondom, hogy elkerülhető gól lett volna. Ez a hosszú készülődés elaltat minket. Oganessian teljesen tisztán veheti át a labdát, és 2 csatár is bent. Vagy 2 szovjet, Burjak belövi. Nyilasi mellett tovább. Rodionov. Blohin perdít, Gavrilov. Rodionov az újonc. Belövi, most állt be és belövi. 4-1. Kap egy pöccintést, és beemelik a célt fölött, aki tehetetlen. Hát ezt ki gondolta volna.